Sziasztok! Én D vagyok, és elkezdtem egy Survivor sorozatot. Nem maradtatok le sokról, csak itt elgyűjtem a tehenekhez, vagy mik ezek baranyok, ja? Azt itt most ölöm őket. Mert kell ám. Aztán, hogyha nem bánjátok, akkor még békésbe teszem, hogyha lesz cuccom, akkor beteszem normálba. Van ma csak egy kell, az jó, mert ma 1.8-ban, azért nem játszok 1.11-ben, mert kifagy az eger, nem minden, ez tök jó. Azért nem játszok 2.10-ben, mert nem tanultam textúrpacket, de van, tudom, csak nem ez, amit én szerettem volna. Úgyhogy mehetünk is, nekem 3 elég, úgyhogy ott a falak, akkor nem fog szerezni. Van bánya is, úgy látom, tök jó. És itt van a tesóm is. Sziasztok! Ő nem lesz benne a videókban. Csak így a hangja. Hogy fog nekem segíteni. Úgyhogy, hogyha valakit érdekel, akkor ránézhet a tesómnak a csatornájára. Ott megmutatja, hogy kell textúrpacket berakni, megmutatja, hogy kell skin berakni MCre. És már ismerhettek, mert én vagyok James Jr. Igen. Úgyhogy mennyi fakért szerinted, mennyi szerzünk? Hát 10-ből kijön 64. Hát akkor szerzünk, vagy... Ha valaki kérdezni nekem, az a zsédabos, úgy neveztem el, zsédabos textúrpack. Meg is mutatom, ez a zsédabos textúrpack. Ez. A Faithful. Hát tedd le a leírásba. Igen, már ez olyan videót is lesz, hogy kell textúrpacket berakni Minecraftba. Vagy igazi Minecraftba, vagy tört Minecraft. Tehát ennyi igazi is. Igazi, igen, igazi, nem? Igen, igazi. Igazi. Azt némén próbáltuk megvenni, csak ott nem lehet, meg nincs fent. Azt némén. És Bocsánat, hogyha halljátok az egeret, meg a billentyűt, meg közel van a mikrofon, azt arra nem tehetek, bocsánatot kérek. 10, itt van 10, akkor... Na, ez még kell fa. még 10-et, az kijön 264. Igen, azt értem be, nem lakos se. Ez most melléknév. Melléknév, okos vagyok. Mindjárt visszatérek. Na itt is vagyok, technikai okok miatt szünet volt, úgyhogy visszatértem. Na, ágyad az lesz. Igen. Pont a baranyok mellé spannoltat le. Ha akarjátok, lesz 10 perces gyémánt keresés is. Mint azt akartam mondani. Nem kopizunk, hogyha azt akarjátok. Ez nem kopizunk. És Crossnál láttátok a 10 perces Smaragd kihívás. És neki sikerült Még nem is reklámozunk. 7 vagy 6 smaragdot tanulnia. Az szép. 6 gyémántot. Kíváncsi leszek, hogy neked majd, hogyha lesz, mennyit fogunk tanulni. Úgyhogy kaptam is még. Ezt majd visszük magunknak, majd a házban elültessük. A fecsővet az nagyon fontos. Azt már visszagyűlök, hogyha lesz búzónk, akkor szedek kis csepp füvet, legyen búzónk. Ha tetszik ez a textúrpack, írjátok le, ha nem tetszik, akkor írjatok, ami nektek tetszik, azt beteszem. És iratkozzatok fel. A tesómnak a chatjára. És az ő csatornájára. És a haverom csatornájára is. Vagyis az unokatesóm csatornájára. Az pedig Kodi.
Cody GR. Iratkozzatok fel, ha már még van neki a 10 feliratkozás, és nagyon örül neki, és még iratkozzatok fel. Jó, A tesómnak 32, tudom, hogy nem sok, de még kezdők vagyunk. Hát igen. Ő csatornája vannak, gameplayek, vlogok. A tiéd nem? A vlogok vannak a te csatornán, nem? Igen. Te szerinted És hatályos? már nem 32 feliratkozásom van, 33. Igen. Na, akkor te. Jó. Újra itt vagyok, csak véletlenül ki tudtam húzni a bandikemet az oldalra, ezzel balra tehén miatt. Hát kell fogni a tehérre. Hát Már 24. azért tűnik így a hangom, mert szlovák vagyok, nem magyar. Igen, ezt be kell vallani. Már nem magyar vagyok, úgyhogy szlovák. De magyar vagy, csak nem Magyarországon lakszol. Igen, csak szlovák vagyok. Úgyhogy nem vagyok, nem beszélek annyit magyarul, de És sajnos skined van. igen, meg elfelejtettem színbe rakni. Sorry. Majd a jövő. Elkapom! Azt mondtam meg. Elkapom. Hogy azt mondtam meg. Megölöm. Bocsánat, hogy hallottuk az egeremet, mert nagyon szár. Meg ki is szokott fagyni. Hol vagy? De most Zoli easy vagy normálon vagy? Békésen, és én békésen, mert mondtam, hogy addig még nem lesz cuccom, addig békésen leszek. Az csalás. Úgy, egy darab adott. Úgy a fejedet egy. De miért nem teszed át 10-re? Na akkor van ma 10. Akkor oké. Alsótok, nem tudok magyarul. 11? Mag. Hol lakjuk? Itt vagy ott? Szerintem lakjunk fent a hegyen, de szerintem Aha. Lakjunk ott a Egy csalás. itt is lakhatunk itt a topon, hogy itt tudunk csinálni kertet, mindent. Jobban néznek ott a hegyen, és egy lépcsőt is csinálhatnám, hogy úgy jönünk le majd. Hogy úgy, hogy ott a hegy oldalon? Nem, ott fent a hegy tetején. Azon a hegy tetején. Oké. Az még közel van is víz, minden. Mehetsz. Itt van homok is, lesz szüvegünk. Meg egy csipet nem vagyok fazva. Jó, de félek. Még fész. Nem a zene. Majd jövő is vesszük. Ez a legjobb nincs félháló zene. Ott van a zenehangban. Még. Mi van te? Semmi. Ez változtat alá. Mégsem. Nem értek hozzá. Ezek a hangok, öcsém. Tök jó. Beállítások, zenebeállítások. Most itt vannak. Ki van? Ki van? Ott van a főirányítás, főhangok. Jó, nem érdekes. Na akkor valószunk is fel. A kedves testvérem azt mondta, hogy oda építkezünk fel. Mert ő nagyon okos. Ha valaki nem érti. Kíváncsi leszek oda felugrászni. És még, hogyha akartok Skype PvP-t látni, akkor Én még a tesóm, még 1v1. akkor nyomjatok egy lájkot, És iratkozzatok fel, mint kicsit, hogy ezt már elmondtuk a 100 videószor. Akkor itt építkezhetünk. Itt pont itt. Itt. a csikét vedd meg. Csikét és... Csík ez a James szeretnek rá. Vedd meg! Hát fogjuk Nem minden érdekel. zenának. Úgyhogy most Lesz belőle 64. nem csináljuk fel, majd kell majd faszén is. Ne, hát nem így van nyaszok. De majd mennek addig még. Valami, most miért mehetnék banyászni, amikor még nincsen ezt. Még költutcaim sem nincsen semmi. Magunkat most úgy adja, mire szarsz. De ez nagyon ritka. És most mi van a James Dechatizon, hogy nincsen videó mostan? Hát nem tudod, miről gyártani. Nem vagy most nem jó számítógépet, hogy nem tudsz videókat gyártani, vagy mi? Hát nem tudod, miről videókat gyártani.